Mit jelenthet egy tárgy? Szülőként azt hittem, nekem kell megtanítanom a lányomat az életre. Egy héttel ezelőtt azonban mégis többet tanultam tőle, mint korábban bárkitől. A világ egyik első égője még a mai napig ég, miközben én fél évente cserélem valahol a házban. De az élet úgy tűnik ilyen. Egy pillanat alatt elromlik minden, és mindaz, amit elképzeltél, darabjaira hullik. Mindent megpróbáltam az évek alatt, hogy neki valahogy könnyebb legyen. Apa! Apa! Ha pedig csak egyetlen dolog marad az életedben, minden lépésére figyelsz. Nehogy bármi fájdalmat okozzon neki. Nehogy őt is elveszítsd. Jaj, köszönöm. Régen láttalak. Réka! Gyere be, légy szíves. Közben pedig csak figyelsz. A munkára, hogy mit teszik, Szerintem semmi értelme. hogy betörte a tabletjét, Megmondjuk, hogy mi van benne az a ajánlóban. számlákra, az iskolára, Persze. és csak rohansz, és rohansz, és rohansz. Ne haragudj, csak közben a kislányomnak a cuccait is pakolászom, szóval akkor... És reméled, nem rontasz el semmit. Pedig elfogod. Apa! Igen? Elromlott. Micsoda? A zenedoboz! Javítsd meg! Jön majd egy reggel, vagy egy délután, De apa! A zenedoboz! Figyelj, éppen vezetek! és Nem most azt hiszed, akartam hogy odaadni, minden de nézd, mit vettem helyettesíthető neked. valamivel. Nem kell! Javítsd meg a zenedoboz! Mi az, hogy nem kell? Mit képzelsz magadról egyébként is? Azt hiszed, hogy minden csak úgy magától van? Az eszem megáll. Úgy rontod el, ahogy apád veled tette még gyerekként. Pedig tudom, hogy ő sem így akarta. Azt hiszem, ő úgy hitte, a fegyelem jelenti az igazi törődést. De az még egy más világ volt. Még más volt az értéke a dolgoknak. Vehetsz bármit. Végül a nagy rohanásban pont arról feledkezel el, ami a legfontosabb. Réka! Réka! A katonám, amit annyira imádtam gyerekként. Pont, mint ő a zenedobozát. Amikor pedig eltörtem, apám pontosan azt csinálta, amit én az autóban. Megjavította nekem. Egy hete megtanultam a kislányomtól, hogy soha nem késő megjavítani a dolgokat. Mert néha egy egyszerű tárgy képes mindent megváltoztatni.